Jó, mindegy, játszunk gyerekek, meg game, kell a game, bazd meg, nem bírom játék nélkül, add már ide, bazd meg, valamit játszunk, kis kőgolyót, adj egy kőgolyót, hagyd dobjam el, bazd meg, csak játék legyen. Amire ki tudom nyújtani végre a kezemet, és nem tűnik el a pókember seggébe. Oh, oh my god, oh. Ah. Hókica, lehet, hogy kemény vagy, de a papa mindenkivel tud bábozni. Ta-ta-ra-ra! Na jó, befejeztük. Mogger Mannak a fenekébe lehetett benyúlni, de hál' Istennek vége a meleg hónapnak, és itt már levágja a kezemet, látjátok? Tehát majdnem, de mégsem. Az elefánt adja a másikat. Cica, harap meg! Harap meg, cica! Cica, gyere most! Mit csinálsz, a kurva macska? Csibész feljed, messze! Nem tudom, hogy kéne csibészelt. Csibész, hát itt tudom. Mi van a szaros macskáddal? Mit csinál? Mi nem tudom, az? Ott repked és idegesít, miatta rontottam el. Hopp, lehánylak vérrel, gyere! Ott van a sávom! Retteg! De hogy tud előhívni a sávodat? Eszem ágában nincsen elmondani, eszem ágában. Vérbika! A megpusztult a dínó is. Szarang vagy nem szarang? Most jó, ugye? Tudod miért jó? Mert kurva okos vagyok, de így a hátam mögött a mérhetetlen sötétség van, érted? A legdurvább sötétség. A halál van a hátam mögött. Na jó, jó. Na ezt befejezted, de kurva gyorsan, meg te is. Hát ki a pöcsön vagy, te senki, Ázi? Gyere vissza, kis pacim! Gyere, ne ijedjél meg! Ki a fasz vagy? Mi? Mi? Most az mi? Most az... Mit csinál? Megöli a izét? Állj már meg! Meg ne öld a... Ja? Ennyi volt. Hát ezt a ló elintézte helyettünk, na mindegy. Ő nem más, mint... Kelemen! Karika fülbe valójuk volt. Ők tudták megcsinálni, gyerekek, azt, hogy ugye hát létrán tudtak menni, ez ilyen festőköműves kombó, tehát tud sétálni létrával, de meg tudja csinálni azt, hogy a dekket beforgatja a szájába és visszaforgatja. Istenként tiszteltem azt a köművest, azt hiszem Lacinak hívták, aki nálunk dolgozott, és ezzel kápráztatott el minduntalan, és ő annyira élvezte, hogy én ezt ennyire élvezem, hogy állandóan ezt játszottuk, csak egyszer benyelte a létra tetején, és majdnem lezuhant. Itt bármi lehet, gyerekek, nagyon-nagyon hideg van először, és szeretném felhívni a figyelmet, hogy rövidújú pólóba így nyomom itt, he? Csak szólok, gyerekek, rövidújú póló, érted? És leinádnak így jó! De bazd meg! Még kell húzogassam! Dolgozni kell! Úristen! El fognak velem mosogattatni egy egész kurva konyhát, egy dagadt, félcsöves faszi konyháját ki kell takarítsam, ne! Jaj, ne, nem akarok mosogatni, bazd meg, ne! Jaj, ne, ennyire nem kínoszhatják meg a szegény gamer. Amit ma elvehetsz, ne alasztólapra is sorolhatnám az okokat. Luti, óriás láda. A kurva anya! Ráment a fejemre. Kezdődik ez az egész, kezdődik. Egy pillanatra álljatok meg! Én leszek az Amerikai Egyesült Államok elnöke. Mostantól az autópálya ezen szakasza elnök úrnak fog hívni. És tudjátok miért? Mert feláll a... Feláll a faszom, a gépfegyvert fogok! Nem értitek? Ezért, mert amerikai vagyok, bázd meg! Nem értitek meg? Innen látszik a fókuszom legjobban talán. Hát és hol van a csomag? Mit csomagja a pókembernek? Kellemetlen. Kis faszú a pókember? Én nem tudom, kérdezem. Figyelj, lovacska, most tudom, hogy hülyének nézed a gazdádat. De... Fontos lenne, hogy ne nézzél le, jó?
egyáltalán ne nézzél le. Mutatvány készül. Köszönöm szépen a tapsot, hölgyeim és uraim! A lovas nomád csoport bemutatóját látták. Reggeli perc. Már is hozom a reggelit, uram. Kis türelmet kérek, mert a vatellóniai aranyhal még nem sült ropogósra. Faszom beléd, öreg. Meg is vagyunk. Azt hiszem... Ez talán. Szerintem így aranyosan föl van rakva, nem fog zavarni takarítás közben sem. Ó! Ó! Nézd, hogy remeg. Oda néz. Remeg. Úgy. És azért még itt az arcőrzetet azt belőném. Ide. Így. Tökéletes. Olyan hangosan Livicinek a bukott diák Jimmy-től. Nem bírom el a fájlszín. Nehéz rátátogni, úgyhogy nem tudom a szövegét, de ha beindul a hipervonat, abba hagyom. Viszont addig hangosítani fog. Hopp, de vége is a hipervonatnak. Vége a hipervonatnak, és csak kettes szint, akkor ez lesz egész nap. Jimmy Show! Ezt beszoktátok! Bukodi ág vagyok már rég! Valakinek van kedve kefélni? A robotnak van, csak nem tud megszólalni, úgy lát. Nekem lenne kedvem kefélni. Tudod, mi a könnyű? Vért inni egy disznóból. Igen, azt én is szeretem. De a legkeményebb, ha két disznóból szívott ki a vért. Kis lovam, felkészült, hogy megyünk tovább? Hisz elképesztő csodákat tettünk, bár nem mond, de opasz, meg rálövöm a lovamra. Ó, te szegény állat, ne haragudj, hogy hülye a gazdát. Kaptam egy Oscar-díjat, olyan szépen játszottam színészileg a játékban végig. Köszönöm szépen, hát ez tényleg. Hát nem tudtam, gyerekek, tényleg. Ezen meglepődtem, megmondom őszintén. És megvan és tovább fut. Oj, gyerekek, hát ott van bent. És nem volt les, és nem csalás, és nem ámítás, halaj. Kemény alatta a talaj! Juhuhu, mit művel ez az ember? Wow! Hát ezt nem is tudtam, hogy így lehet irányítani a pókembert, mondják itt egyesek. Hogy ez a mogács, ezt képes? Képes a felhőkarcolók között röpködni egy hálón? Pont mint az igazi pókember? Hát ez a mogács, ez fantasztikus, egy csávó! Hát mit csinál? Mit csinál ez az őrült? És még mindig nem esett le! Ez még mindig nem hanyadik szaltóját nyomja, oda nézzenek emberek! Wow! És az utolsó pillanatban aztán fölfut, kérem, a madarak se bírják, hát ezt már a madarak se bírják, igen, ő... Ha új játékot veszel, tud olyan, mintha döglött lovat vennél. Úgy, hogy közben a kereskedő arra bíztat, hidd el, század napra föltámad. Hány százalék szavazott arra, hogy ma túlélem? 7%? Gyerekek, 7%! Ennyire bíztok bennem, azért, mert néha leesek a lóról, meg véletlen sörös kupát veszek elő a kardom helyett, meg véletlen eldőrentek egy varázslatot lopakodás közben. Az nem azt jelenti, hogy nem vagyok rátermett figura. Hát mégiscsak én vagyok báró vagy gróf, Cságom Leinád, aki a nevét se tudja kimondani. Az a nagyon jó ebbe a streamelésbe, hogy én gyakorlatilag a világ legdrágább díszletei között játszom folyamatosan főszerepeket. Jelenleg a Detroit Become Human főszerepére kértek föl, ahol egyszerre három karakter bőrébe is bele kell bújjak. Human az, le van írva. Nincsen benne semmiféle jé meg egyéb fasságok, amit neked az angol tanárod, amivel telehordta a fejedet. Human, le van írva.
Nem tudsz olvasni, fekete puty? Ne idegesítsél föl. Örül, hogy a bicomét bikomnak mondom, mert az a bikám azt jelenti. A bikám ember, az én emberem bika. Ezt egy nő írta, akit Detroitnak hívtak. Erről szól a cím, ezt most vagy érted, vagy nem érted, de fölösleges nyelveket tanulni, ha a lényegét a mondatoknak nem tudod megfejteni. Meg tudom mondani, azt, ameddig a hínuszok mennek, addig lesz a két főző, hogy az előző mérkőzést, amikor a franciák ellen voltunk, ott az volt az alapvető probléma, hogy fordítva éreztük az egész meccset, a fordítva jutunk a lovon, azt tudom mondani, tehát, hogy olyan volt, mint a fölül lett volna a gyep, alul meg a labda, és ez nem normális. Hosszú futás. Ja nem, long jump táborugrás fia vagyok. Elt kell megnyomni, speed up. Hát nem megnyomni, nem arra az irányba nyomni, nem tudta. Vagy így. Ez a hosszú futás. Az úszásban annyit szeretnék megtudni, hogy a búzsban merülök le. Jó, hogy jövök föl? Sehogy. Jajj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 
mindenkinek a figyelmét. Ez azért barátságos, nem olyan kedves. Kedves, de ha fölbasszák az agyát, nagyon dühös tud lenni. Én nem értem, miért vagyunk itt teljesen között. Föl tud valaki szedni, vagy nem? Vagy ne is szedjél föl, inkább csak figyelj oda. Még én elleszek egy ideig. Nincs a fátrép. Meghalt. Ennyi. Első. Megtettük a játékot. Azt hiszem, hogy ennél szebb megnyitót nem nagyon lehet produkálni a Warzone történetében. Itt az új pálya, innentől a noob rohamot lezártuk. Idióták, valaki összegyűjtve a szőnyeget, nézzétek oda, nézd meg, ki gyűjtte ezt össze? A kutya? Van kutya? Piros a szeme? Miért vagy itt az ajtó? Valaki zuhanyzott? Tudom, hogy ott vagy a törölköző mögött, te rohadék! Itt vagyunk megint, ahonnan már egyszer jöttünk! Elfogtam a tollas kalapost, itt van ez a csatabár, ami inkább harci kalapács. Ez azért van, hogy szájba basszam őt! Szájba basszam őt! Igen, igen, basszad szájba, igen, gyerünk, basszad szájba, gyerünk, üsd meg! Hey! Aj, már megint mi van? A csodálatos Mogerman megment mindenkit, hopp! Itt van egy kis táska! Kis táska, jól vagy? Jól vagy, papírzacskó? Mindenkit megmentek, gyerünk! Reméltem, hogy tudok egy kicsit ráedzeni erre az egészre. És félek, hogy ez nem fog menni, úgyhogy csúnyán el leszek kalapálva, de nem baj, a részvétel a fontos, ugye? Én egyáltalán nem akarok győzni. A játék a lényeg, a faszt. Jaj, hol vagyok? Gondoljatok nagyon erősen rám, jó? Koncentráljatok rám. Akkor tudok csak megjelenni. Mindenki rám koncentrál? Tessék! Visszatérés dalai. A hegyekből visszajöttem, elhullajtottam minden könnyem, többet oda nem megyek fel, nem leszek annyira rossz fej. Ez például a visszatérés dalaiból az egyik. Elkapták a tollas kalapost. És amikor elkapták a tollas kalapost, akkor rájöttem, hogy van esély megszerezni a fejéről a tollakat. Oké, Raiden, mondj bármit, én megcsinálok. Én akár le is szoplak. Oké, jó van, gyerekek. Mester, engem válasz. És Sub-Zero-t is választhatod. Mind a ketten bármit megteszünk, érted? Annyira bírunk, bassz meg. Geci jó vagy, egyszerűen geci jó, érted? Nagyon tetszik a munkássága. Meg az, hogy villámmal szét tud baszni mindenkit. Igen. Tényleg, mindenre képes vagy, és ez kurva jó. Taci, üsd meg, kitüssek meg. Azt ott van előtte. Hol van? Előtte? Nem itt, Laci, fordulj meg. Hol van? Várjál, nem látom. Itt előtte, gyalent! Puff! Úristen. Megöltek egy teknős békát csak azért, hogy a gyerek nyugodt legyen. Kör! Hey, Connor.
Thank you. Thank you. Nothing. Nothing? Mi van, öreg? Gyere ki! Gyere vissza! Gyere vissza! Köszönd meg! Ha meghallom a csírhangot, történni fog valami. Hát csak a segít mutatja, akkor ez egyértelműen meleg por, ez gyanús, nem? Nem tudok a szemébe nézni, gyerekek. Csak egy segget kapunk. Akárhogy akarok belenézni a szemébe, nem megy. Boszlai! Lőd be, vagy véged van. Jó, nem hibázhatsz. And he's going to rip. Oh, he's hit the bar! Baszd meg! Megölök mindenki! Vegyesével tépem ki a lábaitokat! Akkor itt az ideje, hogy vetkőz. Pontosan egy ilyen testőre van szükségem, hölgyeim és uraim, minden rendben lesz. Kitakarítasz, tehát itt pókháló, egyéb korhadások ne legyenek. A székek, az asztalok a helyükön. Fönt itt az emeleten, a deszkázástól kezdve, szintén a pókhálók, rend legyen, ezt jó alaposan megveted, tehát ne szalma legyen, hanem friss ágynemű, továbbá, ha van pince, van pince? Nincs pince, akkor ásol egy pincét. Ez olyan, mintha villanycigány játszaná egy esküvőn, nem? Rózsám, gyere és gondolj rám, miközben a kezed megfogom lágyan. Jaj, Laci, ez mindenki szét fog szedni, gyerekek. Kezd Rezsőre hasonlítani, várj, még a haja nincs meg. Csókolom. Az összes fogamat kiverték már az első meccsemen. Hát itt valami volt, gyerekek. Szerintem annál több történt, hogy sokat ittak. Uram, bocsásson meg! Elnézést! Csak egy szóra! Most született meg Moggerman, ezt hallotta? Igen, most. Ne legyincsél, mert szájba verlek, öreg! Elnézést! Az a feleségem volt, bocsánat, hogy szorok, nem akartam megzavarni, csak nyugodtan végezzék a dolgokat, persze. Barátok vagyunk? Nem, bazd meg, te hülye vagy? Oh, I see. Miért lennél a barátom? Hát tudod, mi kell az, hogy a barátom legyél? Tudod, hány év munkája? És most szomorú vagy. A lelkemre akarsz hatni, mi? El ne sírd már magad! Look at me! Look at me! Nehogy már még itt is sértődős asszonyokkal kelljen az életemet leéljem, bazd meg! Hát ezt ne csináljuk egymással! Az ember jön játszani, azt már a lelkét tönkreverik, érted? Hogy jaj, nem foglalkoztam veled eleget. Tényleg magammal kéne vigyelek, nem a családdal, he? Oké, van itt még egy-két emlék. Mi ez? Ó, az első szaros gatyám még mindig itt van az ágy alatt. Ó, mi ez itt, hálóság? Micsoda? A nagyapám meg fehér volt. Hogy? Az hogy? És ezt most kell megtudjam. Ed meg ideges, mert nincs tolla kalapján, bazd meg. Ez a legdurvább, hogy én bármilyen mindent megtehetne, egy ilyen villámisten szórja a villámokat, mint a paraszt a búzát, de boldog lehetne, érted? Tehát saját magának csinálhatna áramot a lakásba, úgyhogy egy büdös petákot nem fizet, de ez a fasz szomorú meg ideges, mert nincsen toll a kalapján. Hát nekem ennyi bajom lenne, bazd meg, kurva szót nem szólnék, ülnék egész nap a picsámon, és örülnék, hogy van picsám, és hogy villám jön ki belőle. Testvéreim, kell valakinek lidérc búrok, eladom, tudod milyen jó cipőt tudsz csinálni, olyan, mint a kígyóbőr, tényleg. Lidérc búrok csak most két aranyért. Na, egy jó lidérc burkot tényleg főrakodik keresztbe, vagy pedig a G.I. Joe fejpántot meg tudod kötni magadon, vagy ha akarod, tényleg krokodilbőr csizmát csinálsz belőle. Lidérc burok. Gondoljátok át, a Mogger Shopban lehet kapni majd lidérc burkot. Itt a speedet toljuk, tolja a speedet, és kezdődik.
Na? 8. Nem másodikat írt ki? Voltál második egy ideig, de aztán nem volt meg a ritmus. Ez az előttem végzők szomorúak, de én boldog vagyok. Ez az hát optimizmus. Ez! Csizma, nem? Hoppá. Hát azt hiszem, hogy ellopták mindenemet, de nem is érdekes. A lényeg, hogy a farkam nem látszik, az amulettem viszont igen. Na, ne fussatok, gyerekek! Gyerekek, szeretiteket a bácsi, örökbe is fogadhatlak, ha akarlak, úgy vigyázz! Így repül a buzi az égen! Nem szabad buzizni. Ez a tanulsága. Az van, hogy a Fikatesznél állítólag van fönt egy YouTube videó, aki magának csinálta, hogy egy nő felcsapta az agyába, mert gondolta, hogy ő gyorsan fogja ezt fölnyomni, és nagy erővel gyorsan, sejtsúcs, legyünk túl rajta, puff, kilukasztotta az agyhártyáját, és az agyvize kifolyt az orrán. Egészségetekre. Ho-ho-ho, gyerekek! Na? Na? Na mi van? Egészségetekre.